Sziasztok, én Kőházi Csaba, ingatlan befektető vagyok. Ennek a videónak a címe Érintési pontok kialakítása az ingatlan piacon. Én írtam az ingatlanos álmok könyveket, enyém az ingatlanos álmok havi előfizetéses klub, ahova tudsz jelentkezni. Holnap tartom az Érintési pontok kialakítási című kis webináromat, ez egy ráhangolódás az október 30-ai nagy előadásomra, ahova viszont csak klubtagként tudsz jönni, tehát azt viszont most már mondjuk úgy, hogy a anyagaimat elkezdem lezárni a nagy közönség előtt, tehát a webáruházban nyilván utólag meg lehet vásárolni, de élőben most már egyre inkább csak a klubtagok felé fogok úgymond fordulni, jó, tehát nem kell senkinek megsértődni, bátran, ha komolyan gondolja magát az ingatlan befektetést, akkor úgyis jön, ha nem, akkor meg hébe-hóba, meg csak belenyardosni, meg fölösleges, jó? Itt egy a lényege, amiről én holnap beszélni fogok nektek, hogy ugye van ilyen, hogy az ingatlan értékesítés előtt, alatt és utáni időszak, és ezeknek is van rengeteg-rengeteg pontja, amit érdemes kidolgozni, tehát magyarán szóval holnap ebből kaptok egy kis ízelítőt, viszont 30-án ez részletesen ki lesz dolgozva. Ugyanis azt én nyugodtan mondhatom, bár nem ismerem minden nagy ingatlan közvetítőnek a képzését, bár hallottam róla, de hát első kézből, de maradjunk az, hogy én személyesen ezt nem tapasztaltam meg. Viszont azt is tudom, hogy ezzel lehet, hogy foglalkoznak, lehet, hogy érintik, de abban biztos vagyok, hogy a 95% az ingatlanosoknak lövése sincs, hogy most miről beszélek. Ezért érdemes holnap egyébként ott lenni, úgyhogy kattints és tényleg holnap legyél ott, mert ezt ki kell dolgozni rendesen. Ha te nem tudod, hogy mit akarsz az ügyféllel ebben a három szakaszban, amikor te az ingatlant meg akarod mutatni neki, találkozol vele, el akarod adni, utána, amikor eladtad, akkor jutalékot hogyan kapod meg. Tehát itt azért vannak sok kérdés, amit szerintem érdemes kidolgozni, akkor igazából csak pufogtatsz. Tehát ezért van az, amikor én is árultam a némikor, hát ez 2 éve van az ingatlanaimat, egyet akartam eladni akkor belőlük, és egy a lényege, hogy az ingatlanosok odavittek, hogy 30 embert, és a végén én adtam el. És utána ők felháborodva hívtak, méghozzá 3 is összesen, mert 3 ingatlanos bíztam akkor, mert jó, persze árult, és ők fel voltak háborodva, és hívtak engem, hogy hát mi az, hogy én adom elő, mennyit dolgozott fel, odavittem több mint 15 embert, és mi az, hogy akkor én eladom, meg dödödödö. Tényleg fel volt, és mindegyik fel volt háborodva. Én mondtam neki, hogy gyerekek, én 2 embert vittem oda, mind a 2 készpénzét is meg akarta venni. Tehát engem nem a statisztika érdekel, viszont én nekem ezek az érintési pontok igenis ki vannak alakítva. Ugyanis csak egy kis rövid szösszenet, hogy az első benyomás ugye bezzeg az én időmben, azt tanultuk, hogy hát igen, amikor jön, kezet fogunk, rámosolgok, és az első 1-2 szónál megvan a kémia, nincs meg a kémia, tehát az első benyomás valami kialakul, igaz? De most már az első benyomás nem itt alakul ki. Sokszor az első benyomás már az interneten, a Facebook profiltól kezdve, hogy rád keres valami, már ott elkezd kialakulni. És hogy tulajdonképpen sok esetben egy első benyomással jön oda hozzád. Érted a különbséget? És ha te például mondjuk ingatlant árulsz, és egy kalap alá vennének nagy Isten az ingatlanosokkal, ott az első benyomásnál meg is van, hogy milyen negatív, és ez az, ami nem jó, és ezeket kell neked felépíteni, mert ha te azt mondod magadról, hogy igen, én vagyok a legügyesebb autószerelő, és ezt elhírezted, és te ezt kialakítod magadról, vagy pedig jön az ügyfél, és hú, ez a legdrágább autószerelő. Igaz, hogy ügyes, de marha drága. Akkor meg ez alakul ki. Tehát sokkal jobb, amikor egy piaci pozíciót, vagy azt a szlogent, amit te akarsz, hogy te magad irányítod, és te alakítod ki saját magadról, ami neked tényleg előnyös és ügyfeleket hoz, mint az, hogy például valaki mást mondja rád, és valaki rád ragaszt valami olyat, ami nem biztos, hogy neked túl előnyös, túl kellemes, és ezekből a, hát mondjuk úgy, hogy dobozokból, nehéz kimászni, jó? Tehát mindenki tudja, hogy beskatujáznak minket valahova, mondjuk híres filmszínész, mint Arnold Schwarzeneggert, hogy igen, ő akciófilmsztár, akkor ő persze játszott 1-2 vígjátékba, de valójában őt, ha az ő nevét említed, akkor azt mondja, igen, ő akciófilmsztár, vagy a Stallone-t, vagy bármelyiket, hiába játszott más filmbe is, ő akkor is akciófilmsztár, mert az a skatuja, oké? Okay? De sokkal jobb, hogyha ezt elakítod ki magadról, és egyébként a nagy előadáson pontosan erről lesz szó gyakorlatban, hogy te egy konkrét tervel fogsz majd elmenni, hogy
az ügyfél honnan, melyik ponton, mit csinálsz az ügyféllel, mit akarsz, mit csináljon ott az ügyfél. Érted a két kérdés közt a különbséget? Jó? Tehát nem az ügyfél dönti el magát, hogy jaj, majd nézegetek, nem, te döntöd el. Mert ha te tudod, hogy te konkrétan mit akarsz, akkor hidd, az ügyfél is megy utánad, mint egy kis pulikutya. Ha te se tudod, meg ő se tudja, hát akkor a vak szerencs, hogy éppen ilyet kerestem, pont tetszik az ingatlan, akkor persze, akkor milyen szuper, de ha te ezt tudod és ki van dolgozva, hidd el, hogy sokkal kevesebb energiával keresel sokkal több pénzt, jó? Úgyhogy holnap találkozunk, kattints, iratkozz fel a hírlevélre, és küldöm a linket. Szia!